Sziasztok, én Peksakama vagyok. Az év elején visszavonultam a mindennapi aktivizmusból és a nyilvánosság elől, mert 4 év után úgy éreztem, hogy nincs több energiám, és nem nagyon van már mit mondanom. Mit keresek most mégis itt? Félig magyar vagyok anyai ágon, és félig lengyel apai ágon. És most sajnos újra van mit mondanom, nem maradhattam otthon. Amikor kicsi voltam, emlékszem arra az izgatottságra, amit akkor éreztem, mikor a Trabival zatyogtunk keresztül a Tátrán. Nem csak azért voltam izgatott, hogy a kocsi bírja-e, hanem azért is, mert tudtam, hogy a rokonaim egy varázslatos helyen várnak, amit úgy hívnak Zakopane, Lengyelország. Ez a mesebeli hely számomra biztonságot nyújtott, szépségeket, kalandokat, közös ebédeket, kirándulásokat, lovaskocsizást, és sorolhatnám. Ez volt, és marad is örökre a második otthonom. Miután itthon előbújtam a családomnak, és elfogadtak, a kintieknek még évekig nem mertem. Tudtam, hogy már idősek, féltem, hogy nem értenék meg, és ott motoszkált bennem az is, hogy mivel katolikusok, talán még kevésbé van esélyem a támogatásukra. Aztán csak rászántam magam, és nem bántam meg. Az akkor kb. 70 éves nagynéném csak annyit mondott, drága kicsikém, nekünk mindegy, hogy kit szeretsz, az a lényeg, hogy boldog legyél, mert nagyon szeretünk téged. Sírtam, mint egy óvodás. Az, hogy valaki vallásos, nem feltétlen jár együtt azzal, hogy homofób. A család nálunk mindkét ágon a szeretetre épül, és az elfogadásra. Ezt tanultam mindkét oldalról, és ez vallásokon felülálló kérdés. A magyarok és lengyelek közötti barátság, mint tudjuk, különleges. Most viszont sajnos úgy látom, hogy ez a két ország, a két otthonom politikai vezetése nyíltan gyűlöl, és mindent megtesz azért, hogy eltüntessen, elhallgattasson. Az irántam és a közösségem által táplált gyűlöletet pedig politikai tőkévé formálják mind a ketten. Az, amit most Lengyelországban látunk, az nem más, mint politikai erődemonstráció. Aktivistákat hurcolnak el, félelmetes bűnözőként beállítva őket, a közösséget pedig egy háttérhatalom által irányított propaganda részeként működő, veszélyes alakulatként tüntetik fel, ahogy általában emberi jogi mozgalmakat szoktak. Ezt nem most találták ki. Ez egy politikai eszköz, amit általában azok használnak, akik ezzel akarják bizonyítani saját felsőbbrendűségüket, és ezzel kínálnak másoknak is felsőbbrendűséget. Félelmetes, hogy ez még mindig működik. A hatalmi harc sajnos része a társadalmunknak, és ez sok baj forrása. Nagyon nagy baj viszont akkor van, ha a hatalomért kisebbségeket, gyengébbeket, emberéleteket is hajlandóak egyesek feláldozni. Nagy baj akkor van, ha normálvá válik, hogy egy kisebbséget szabad utálni. Ez bizony tragédiákhoz vezet. Az LMBTQ embereket zaklatják iskolában, munkahelyen, a szomszédságban, a saját családjukban. Megverik, megölik őket, vagy addig vegzálják, míg öngyilkosok lesznek. Ezért nem mindegy, hogy a hatalom mit kommunikál egy kisebbségről. Azok a politikusok, akiknek valaha kijött a száján bármilyen kisebbséggel kapcsolatban, hogy az nem egy embercsoport, hanem egy olyan ideológia, mint a kommunizmus, vagy hogy a legnagyobb fenyegetés, ami családokat érhet, az takarodjon el a politikából, mert kétszínű, fasiszta, hatalommániás, és mint ilyen, alkalmatlan arra, hogy emberek élete fölött hozzon döntéseket. Kommunikáció folyik a kormány részéről, hogy a családokat meg kell védeni, meg családvédelmi akcióterv van, valami láthatatlan ellenséget vetítve lelki szemeink elé. De mi ez a háborús retorika? És miért olyan vonzó még mindig az emberek számára? Miért kellett a 33-as paragrafus? Miért kellett a transzneműekbe újra belerúgni? Félig lengyel, félig magyarként vérzik a szívem, hogy pont ez a két ország, önmagát messiásként exponálva a saját polgárait dísztálcán áldozza fel, és mélységesen felháborít, hogy minket a lándzsája hegyére tűzve, ha már a háborús retorikánál tartunk, fordul az Európai Unió az emberi jogok és a jó érzésű emberek ellen. Szégyen, hogy a két jó barát idáig jutott. Vajon meddig kell még eltűrnünk, hogy a döntéshozók az érintettek véleményét büszkén figyelmen kívül hagyhassák, amikor róluk hoznak döntéseket?
Meddig kell még eltűrnünk, hogy a véleménynyilvánítást, az ártalmatlan demonstrációt börtönnel büntetik? Mikor váltja fel ezt az egész értelmetlen, hatalomért folyó, gyengéket eltaposó, feszült, agresszív, ingerült, görcsös gyűlöletvihart a megértés, a beszélgetés, az elfogadás, a közösségben való együttműködés, ami egyenlően emberségesen mindenki érdeke volna? Lengyel barátaim, LMBTQ emberek, aktivisták, támogató szülők, családtagok, tartsatok ki, ne hagyjátok magatokat megfélemlíteni, veletek vagyunk. Polscy przyjaciele, osoby LGBT, rodzice, rodziny i przyjaciele osób LGBT, aktywiści, trzymajcie się, wspieramy was. Dziękuję, köszönöm szépen.